Tisztelt ünneplő közönség, kedves gyerekek! 1848. március 15. hazánk történelmének oly dicső napja, amely örök példát állított elénk. A haza sorsa mindenek előtt. A sok éves elégedetlenség, az idegenuralom, folytogató elnyomása, az elkeseredés ezen a napon valami miatt átcsapott forradalomba. Mi történhetett? Mi volt a mozgató rugója az aznapi eseményeknek? Mi volt azon a koratavaszi napon több, mint addig bármikor? A történeti leírásokból és korabeli naplókból jól ismerjük az eseményeket, szinte percről percre. Próbáljuk meg megtalálni bennük azt az erőt, ami a mozgató rugója lehetett annak a vér nélküli forradalomnak, akkor 1848-ban. Jókai Mór, Vasvári Pál, Bujoszki Gyula, Petőfi Sándor lakásán a cenzúra elviselhetetlen folytogatásának eltörléséről beszélgettek. Egymást lelkesítették, ne tűrjük ezt tovább, tegyünk végre valamit. A szabad véleménynyilvánítás visszaállítását kell követelnünk. Fellelkesülve siettek át a Pilvax kávéházba, ahol a jelenlévő fiataloknak átadták érzéseiket, buzdító beszédében Jókai minden jelenlévőt már azonnali cselekvésre szólít. És ekkor jön a szikra, mely a tűz belobbanásához kell. A levegő már forrong, és a csodálatos szikra megteszi hatását. Elhangzik a nemzeti dal. Petőfi költeménye, amely a hazaszerető lélek mélyére hatol, tudjuk jól, igazi forradalmi vers. A jelenlévő Vajda János óriási sikerről számol be naplójában, mindenki felállva tapsolt. A szikra belobbantotta a lángot, nincs visszaút, és a lángoló fiatal lelkek most már folyamatosan gyűjtötték maguk köré a tömeget. Igen, így van ez, a lobogó, önzetlen lélek hangja, ilyen. Gyűjti maga köré a többi hazaszerető lelket. Az orvosi egyetemhez, majd a Landerer nyomdához vonulnak, ahol elfoglalnak egy nyomdagépet, és megkezdik a cenzúra nélküli nyomtatást. A 12 pont és a nemzeti dal kinyomtatása egy órát sem vett igénybe, mivel a nemzeti dal minden verszakát másik nyomtász készítette el. Petőfi a szabad magyar sajtó első termékével a kezében rohan a tömeghez az utcára, ahol ekkor már több ezren vannak. Újra elhangzik a talpra magyar, amely oly lelkesítően hat a jelenlévőkre, hogy tudják, érzik, ma minden megtörténhet. A délutáni népgyűlésen a Nemzeti Múzeum előtt már mintegy 10 000 ember tolog. És a 12 pont kihirdetését ismételten a forradalmi hang, a délelőtti szikra, a nemzeti dalsorai követik. Akkorra már nagyon sokan tudják kívülről a verszakokat, és a refrént egy emberként kántálják Petőfi szavai után. A lelkes forradalmi tömeg a Városházához vonul, ahol megalapul a forradalmi választmány, azonnali cél a helytartó tanácsa elfogadtatni a 12 pontot, és Táncsicsot kiszabadítani börtönéből. A Budán székelő helytartó tanács nem mer támadást indítani a tömeg ellen, elfogadják a 12 pontot, Táncsics Mihály újra szabad. Vér nélkül győzött a forradalom. A résztvevő márciusi ifjak, a tömeg nem tudta, hogy a mintegy 8000 Budán állomásozó császári katona nem fog támadni. A vérbefolytás esélye végig ott lebegett fejük fölött, mégis mertek cselekedni. Petőfi lángoló alakja, az aznap 4-szer felhangzó nemzeti dal hatalmas erőt adott a tömegnek, a lélek gyűjtötte maga mellé a többi lelket. A mélyen a szívükbe gyökerező hazaszeretet olyan bátorsággal párosult aznap, mely nem ismert akadályt.
Ez a bátorság arra sarkalta őket, hogy az életüket kockáztassák a hazáért. Hogy a hazát minden földi vágy elé helyezzék, nem a saját egyéni boldogság, hanem sokkal nemesebb cél érdekében cselekedjenek aznap. Mi itt mindannyian tudjuk, hogy ez a legnehezebb feladat az életünkben. A haza előbbre jutása fontosabb legyen, mint a kis egyéni érdekek hajhászása. Hatalmas bátorságra volt szükség ehhez a márciusi ifjaknak, és van mindig szükség ahhoz, hogy ezt a belső harcot önmagunkban megvívjuk. Igen, tudták, hogy bármelyik pillanatban meghalhatnak, és akkor legdrágább kincsüket kell odaadni, az életüket. Tegyük fel ma magunknak ezt a kérdést. Vajon képesek lennénk ezt a harcot megvívni? Vajon ezt a döntést hoznánk most? Ők akkor megtették. És így győzött a hazaszeretet, volt bátorságuk szembeszállni az elnyomó hatalommal, és ennek a bátorságnak köszönhetően van nekünk most dicső március 15-én, a márciusi ifjak lelki erejének köszönhetően van mit ünnepelnünk ma. A hazaszeretetből fakadó legnemesebb bátorság ünnepel majd nap. Köszönjük márciusi ifjak, köszönjük Petőfi. Köszönjük a dicső forradalmat, hiszen tudjuk, az azt követő szabadságharc óriási vívmányokat hozott a hazának. Március 17-én kinevezték Batthyány Lajost miniszterelnöknek, az áprilisi törvényekben kimondták a jobbágyfelszabadítást. Május 30-án létrejött az Unió Erdéllyel, és már június 14-én országgyűlési választásokat tartottak. Július 5-én összeült az első népképviseleti országgyűlés. Kossuth Lajos előterjesztése nyomán az országgyűlés megszavazta a 200 000 újonc katona beállítását, novemberben életbe lépett a közteherviselés. Honvédeink nagyon sok csatában szerzett dicsőséget a magyar lobogónak, tudjuk jól a szeptemberi pákozdi győzelem Jellasics seregei ellen, a dicsőséges tavaszi hadjáratra gondoljunk, a győztes csaták, a 60. csata, az Isaszegi és a Tápióbicskei győzelmek, Klapka György, Damjanics János és Görgei Artúr vezetésével. A lángoló, hazaszerető lélek hatalmas tettei ezek. Már tudjuk, a szabadságharc végül elbukott, hiszen az óriási túlerővel szemben nem volt esélye a magyar hadseregnek. A forradalom eszméje azonban olyan mély gyökeret vert a nemzet szívében, amely végül elvezethetett 1956-hoz, és elhozhatta a szabad köztársaság világát 1989-ben. Azért is történelmünk legkiemelkedőbb ünnepe ez, mert elhozta a nemzet teljes egységét. Hiszen a nemzet minden rétege felsorakozott akkor a forradalom zászlaja alá. A függetlenség kivívása mérhetetlen erőt adott a magyar nemzet minden tagjának. Tudjuk jól, hogy nagyon sok honfitársunk adta életét a szabadságharcban. A történetírók tanúsága szerint 40 000 katona és 10 000 polgári lakos vesztette életét a szabadságharcban. Nemesség, polgárság, parasztság egy emberként küzdött az ország függetlenségéért. Csodálattal adózzunk őseink hazaszeretet előtt. Hiszen tudjuk jól, nincsen nagyobb szeretet annál, ha az életét áldozza az ember. A forradalom vezéregyénisége is életét áldozta, hiszen tudjuk, Petőfi Sándor Bent tábornok seregében elesett. Nincs ennél nagyobb szeretet, ha az ember az életét áldozza. Fogadjuk meg mindannyian, mi Petőfi örökösei vagyunk. Őrizzük el lángot lelkünkben, és adjuk tovább gyermekeinknek.